Sziasztok! A nevem Fekete Anna, gyógytornász manuálterapeutaként pedig a videókkal a női egészséget támogatom. Ha tetszenek a videók, akkor bátran iratkozz fel a csatornára. Sziasztok! A mai nap hátrafekvő nyújtózó mobilizációs gyakorlatokat fogunk csinálni. Gyertek, tartsatok velem! Oldalfekvésből gurulják hátonfekvésbe, nyújtsd ki a két karodat hátra, és legyenek talpon a lábak. Nyújtózz meg jobb karoddal, majd engedd lazára. Nyújtózz meg bal karoddal egészen a medencéig, érezd, hogy nyújtózol, és engedd lazára. Jobb karoddal nyújtózol egészen a csípőlapátig, érezd, és engedd lazára. Bal karra jól nyújtózz meg, majd lazíts. Gyere még egyszer. Jobb karral nyújtózol, engedd lazára. Bal karral nyújtózz meg egészen csípőlapátig, és engedd lazára a karokat, hozd le törzs mellé, nyújtsd meg a jobb lábadat, told meg lefele, és gyere, húzd vissza talpra. Nyújtsd meg a bal lábadat, told meg lefele, és gyere vissza talpra. Jobb lábadat told meg lefele, ha jól esik, pipál a lábfej, ha jól esik, spiccel, amelyik éppen jobban esik. És gyere, húzd vissza. Cseréld meg bal lábaddal, nyújtózz, nézd meg, hogy melyik esik jobban, a pipa, vagy a lábfej spiccelése. És gyere talpra, még egy kör, jobb lábbal nyújtózol. Gyere vissza talpra, bal lábbal nyújtózz meg. És gyere vissza talpra, és még nyújtsd hátra a karokat, és nyújtsd ki a jobb lábadat egyszerre, mind a három végtaggal megnyújtózol, majd lazít a kar, talpra húz a láb. Megnyújtózik a kar, és nyújtózik hozzá a bal láb. És gyere, hozd vissza. Karokkal nyújtózz meg, és a jobb lábbal. Hozd vissza talpra. Karokkal nyújtózz meg, és a bal lábbal. És gyere, hozd vissza. Még egyszer két kar, jobb láb nyújtózik. Hozd őket vissza, lazíts. Két kar, bal láb nyújtózik. És gyere, hozd vissza, engedd le a karokat. Talpon a lábak, és billengesd a medencédet előre, hátra. Derekadat beleszorítod a talajba, majd kiemeled. Csak a derék dolgozik, a fenék az marad végig lent a talajon. Leszorít, és kiemel. Leszorít, és kiemel. Leszorít, és emeld ki. Talpon vannak a lábak, csípőszéles kis terpezve. Jobb talpadat told bele a talajba, jól bele akarod nyomni. Medencédet billented hátra, derék az a talajhoz ér, mellkasodat billented előre, bordák is a talajhoz érnek, álladat egy picikét húzod be, tokásítasz, és a fejed tetejével egy képzeletbeli tárgyat szeretnél eltolni.
és lazíts el mindent. Csináljuk meg ugyanezt a bal oldallal. Bal teljes talpadat belenyomod a talajba, ez billenti a medencédet hátra, ezáltal a derék leszorít. Ez billenti automatikusan a mellkas kosarat előre, az alsó boldák a talajhoz közelítenek. Ez a mozdulat automatikusan behúzza az álladat, tokásítasz, és a fejed tetejéből nyújtózol felfelé, tolsz valamit el, és lazíts el. Gyere még egyszer. Jobb teljes tald beletol a talajba, billen a medence hátra, billen a mellkas előre, behúz az áll, és jól megnyújtózol fejtetővel. Fej marad lent, és ellazítasz. Bal talpadat tolod bele a talajba, billen a medence hátra, billen a mellkas előre, áll behúz, és fejtetővel nyújtózol hátra felfelé. És lazítsd el. Még egyszer. Jobb talpadat tolod bele a talajba, billen a medence hátra, derék közelíti a talajt, billen a mellkas kosaram előre, államat behúzom, és a fejem búbjával nyújtózok. És lazítom. Még egyszer bal talpamat nyomom bele a talajba, billen a medence kosár hátra, derék belesimul a talajba, billen a mellkas kosár előre, alsó boldák közelítenek a talajhoz, államat húzom, befele tokásítok, és a fejem tetejében nyújtózok. És ellazítok. Homorítok a derékkal, és domborítok a derékkal. Homorítok, domborítok, homorítok, domborítok, homorítok, domborítok, és lazára engedem, két karral ismét nyújtózok hátra, domborítok és homorítok a derékkal, billengetem a medencém hátra és előre, miközben a karokkal nyújtózok hátra. Majd kinyújtom a jobb lábamat, és folytatom a medence billengetését, jobb lábam nyújtva, két karom nyújtva, és billegtetem a medencémet előre, hátra. Mindent engedj lazára. Húzd vissza talpra a bal lábad, nyújtózz meg ismét a karokkal, és indítsd a medence billegtetését előre, hátra. Két kar nyújtózik hátra. Közben nyújtsd ki a bal lábad a talajra, és folytasd a medence előre, hátra billegtetését. Most már a két kar és a bal láb nyújtózik, és közben finoman, jól esően, fájdalommentesen billeget a medence. És engedd lazára, húzd vissza a bal lábadat talpra, tedd a két kezed tarkóra, zárd össze a két térdedet, billentsd el a térdeket jobbra, miközben a fejjel elfordulsz balra. Lassan jön vissza a fej és a két térde plafon irányába. Finoman billentem a térdeket balra, miközben fejjel elnézek jobbra. És lassan jövök vissza. Billennek a térdek jobbra, fejjel balra nézek, és a bal vállam az marad a talajon.
és jövök vissza. Billentem a térdeket balra, jobbra nézek a fejjel, és a jobb vállam marad a talajon. Gyere vissza középre. Még egyszer billensd el a két térdet jobbra-balra, nézel arccal, bal váll marad a talajon. Gyere vissza középre. Balra billensd a két térdedet, jobbra fordít a fej, és jobb váll marad a talajon. Majd szépen lassan gyere vissza középre. Maradj zárva a két láb, kicsúsztat a fenék bal oldalra, a talajra, és csak billent a két térd jobbra, és fejjel nézel balra, bal váll talajon marad, majd lassan jössz vissza a plafon fele a fejjel is, és a térdekkel is. Marad a feneken bal oldalon, billentem a két térdet jobbra, fejjel balra, nézek vállal talajon, és lassan vissza. Még egyszer billen a két térd, forgat a fej. Jövök vissza, és tegyünk bele még egyet jobbra a térdek, balra a fej. És lassan jövök vissza a plafon irányába, visszahozom a fenekemet középre. Még mindig zárva van a két lábam, kiviszem a fenekemet jobb oldalra, mindkét térdemet billentem balra, és jobbra nézek arccal, jobbra marad a talajon. És lassan jövök vissza a plafon irányába. Térdeimet balra billentem, és elnézek jobbra. És lassan jövök vissza. Térdek balra billennek, jobbra nézek, jobb váll marad a talajon. Lassan jövök vissza. Térdek balra billennek, jobbra nézek, jobb váll marad a talajon. És lassan jövök vissza középre, visszahozom középre a fenekemet, kirakom a jobb talpamat jobb oldalra, bal talpamat bal oldalra, két karral ismét hátrafele nyújtózok, és billentem a térdeket balra, majd lassan átbillennek jobbra. Lassan billentem őket balra. Lassan jobbra. Még egyszer balra billentem a térdeket. Jobbra billentem a térdeket. És jövök vissza középre, zárnak a lábak, jobb lábamat kinyújtom karokkal, megnyújtózok, és a medencémet billegtetem előre, hátra jól esően. Engedd lazára, húzz talpra a jobb lábad, nyújtsd a bal lábad karokkal, nyújtózd meg, és billegtesd a medencédet előre, hátra jól esően. Húzz talpra, jobb térdedet húzz a hasadhoz, öleld át, bal lábadat nyújtsd ki, tartsd meg, és ebbe a helyzetbe egy nagyon picikét ringasd bele magad. Engedd lazára, visszahúz a bal láb talpra, lerak a jobb láb. Hashoz húz a bal tér, kinyújt a jobb láb, mellkas felé húzod a bal térdedet, maradj nyújtva a jobb láb, és ebbe a helyzetbe finoman beleringatod magad.
Engedd lazára, húzd talpra a jobb lábat, tedd le a bal térdedet. Jön a jobb térd hashoz, öleld át, tartsd meg. Nyújtsd ki a bal lábadat előre a talajra, és nagyon finoman ringasd bele magad. Engedd lazára, bal láb talpra húz, lerak a jobb talp, bal térd hashoz húz, megtart, jobb láb kinyújt előre, meghúz még jobban a bal láb, és finoman beleringatod magad. Engedd lazára, és figyelj, innen a bal lábadat, kirakod a bal talpad, a jobb térdet külső oldalához a talajra, két karodat oldalra kiviszed, tenyerek felfele néznek, és elkezded billenteni a bal térdedet a talaj felé, megy vele a medence, és közben a bal váll marad a talajon, és fejjel elnézel balra. És lassan jössz vissza. Billen a medence jobbra, bal térd közelít a talajhoz, fejjel balra nézel, és a bal váll a talajon marad. És lassan jössz vissza. Még egyszer billen a medence, nézel ellenoldalra, jobb kézzel megfogom a bal térdem felülső részét, a plafon felüleső részét, és finoman próbálom húzni a talaj irányába. Bal kezemet nagyon picit viszem feljebb, s régam felfele. Most már érzem, hogy a mellkasom is nyúlik, és fejemmel belenézek a bal tenyérbe, és csak egyenletesen lélegzem. Nagyon lassan engedem a térdem, lazítom a karok nyújtózását, segítem vissza a lábamat. Kinyújt a bal láb, visszahozom a medencémet középre, jobb térdembe hajlítom, talpamat a bal térdem külső oldalához teszem a talajra, karok oldalt vannak, tenyerek felfele néznek, nyújtva vannak az ujjaim, billentem a medencém balra, és forgatom a fejem jobbra, a jobb vállam tart a talajon. És jövök vissza középre. Billen a medence, jobbra forgat a fej. És jövök vissza középre. Még egyszer billen a medence, jobbra forgat a fej. Bal kezemmel megfogom a jobb térdemet a plafon felől. Finoman húzom le a talaj irányába. Jobb kéz csúszik kicsikét feljebb. S régam fel, jobb tenyérbe nézek, és egyenletes légzés. Mindig kilégzéssel közelít egy picikét a térd a talajhoz. Még egy mély levegő, és engedd ki. És lazít a láb, lazít a kar, lazít a fej, nyújt a láb, és nyújtózz benne a karokkal hátra, lábakkal lefelé. Engedd lazára magad, húzd talpra a két lábad, lassan fordulj az oldaladra, és szépen a kezek segítségével gyere fel ülő helyzetbe. Egészségedre a mai